Akkor tedd le már azt a lapátot, akkor add le. Kinn a napon. Mit képzelsz te? Nehogy ám ott kint csittasd magad. Annyira dolgoztam, kiment a hajam. Mindjárt jön A helyérű? Nem ampulodalom. Nem. Csak nem. Nem. Átokon kérem szépen a mai sajtótájékoztatót megnyitom, kérem az itt megjelenteket adják fel a kérdésüket, majd én válaszolok rájuk. Senki nem akar semmit. Mit szeretnél tudni? Ne kiabáljon be, amikor én beszélek, mert akkor maga nem beszél, vagy kiürítettem a bölcsödét. Abban így is üres. Na, akkor te már benne. Nézzük, még meg van csinálva. Ne, bemenjek. Tényleg, inkább nem minden. Ne szóljon be én nekem, vagy azonnal mondjon le innen. Hova? Mit hova? Mit hova mondjak le? Én nekem 3 példányból anyja neve, 5 példány, aláírás, fölírás, leírás, megírás, beírás, én vagy Jó rúgva. van, drágám, rájött. No, a következő témánk a mezőgazdasággal való kolbottartás, nagyon szépek a vetőgépek az idén. Még szebb lesz a krumpli, hogy el lesz rogva. Én meg vagyok magammal elégedve, jó dolgoztunk. A földművelési ügyű vidékfejlesztési tanácsvezető vízügyi miniszternek alias a nagypapának majd leírom tételésen azt, hogy én mit dolgoztam, majdnem. Úgyhogy ezért majd én jutalmat fogok kapni. Elnézést, csak közben meglevesesedett az orrom. Hát a fizetésre, hogyha arra vagytok kíváncsiak, meg tudom nektek mondani konkrétan, hogy december 38-án délután akkor 1 fognak óra, fizetni. igen, egyben fogjuk megkapni, a zsúknak fog látszani. Nem akarok itt tenni, senkit sem megsérteni, jelenlévő közül 1-2 nem fog kapni fizetést, inkább 1 mint 2. Nem akarok olyan mutogatni, hogy ott van a legzés. De nekem mondtad. Nekem biztos. Láttad a izét? Mi? Volt itt benne a Berci. Milyen Berci? A burci. Nem volt itt. Mire ütél a anya? Miért? Mondj meg. De én hadd mondjam. Ott van egy hozza a pont, és földet, akkor te. izé van, és akkor az a bordó fősték, de nem baj, megmondhatod, megnyit a fizetését. Nincs semmi.